Sziasztok, Zoli vagyok, ez itt az Összeraklak. Ma megnézzük, hogy a Joybricks által küldött X-menes minifigura csomagban milyen minifigurák voltak. Tartsatok velem! Ahogy már láthatjátok, ahogy megszokhattuk, 8 minifigura volt ebben a csomagban, mégpedig egy kolosszus, 3 rozsomák, 2 Deadpool és 2 Magneto minifigura. Szépen vegyük is sorban őket. Habár már a felsorolásból is látszódik, hogy ez inkább egy Deadpool és Wolverine csomag, igazából a 2 Magneto az, ami X-menné teszi lényegében. Az első minifiguránk kolosszus, polgári nevén Piotr Nikolajevics Rasputin, ugye ő a Deadpool 2-ben szerepelt, ő már is egy kis extra minifigura, ugyanis hogyha összehasonlítjuk, akkor a sima standard minifigurához képest, hát majdnem a duplája, igazából fel van szkélelve, megkapta a jellegzetes kolosszusos hajkoronát, van egy ilyen semleges arca, wow, ha nem fordul a fejével együtt, akkor jó, van egy mérgesebb arckifejezése, hát használjuk a mérgesebbet. A torzója fekete-fehér mintás, kapott egy fekete printelt nadrágot, jóval nagyobb a kézfejének a foglalat része, nem olyan könnyű belerakni különféle kiegészítőket, valamint jóval vastagabb a talapzat is, amin áll, mivel a lábán a foglalatok azok jóval szélesebbek, mint a normál minifiguráké, ezért neki készíteni kellett egy egyedi talapzatot. Egyébként így néz ki hátulról. Jöjjön az X-Force kosztümös Logan, vagyis hát rozsomák figuránk, ami egy sárga-fekete ruházatot kapott, nincs sisakja, hanem a megszokott kétszarvas hajkoronát viseli, van egy vicsorgós, pajeszos arca, valamint van egy standardebb arckifejezése, és láthatjátok, hogy a legendás adamantium karmokat is megkapjuk, ezek viszont hozzá vannak öntve a kézfejhez, tehát nem lehet őket leszedni. Egy icipicit egyszerűbb kiegészítők nélküli figura, de szerintem ő is tök jól néz ki. A másik két rozsomák már a kék-sárga kosztümös verzió, hasonló sisakokkal, annyi, hogy az egyiknek a feje tetején ilyen plusz nyomatok vannak. Kezdjük vele, hogyha leveszem a sisakját, kapunk egy standard semleges pajaszos arckifejezést, valamint egy olyat, amin le van takarva a szeme. Kék válvért van rajta, kék csuklóvédő, ugye egy egyberuha, ami a sárga-kék színekben pompázik, és itt is megkapjuk a hozzáöntött adamantium karmokat, nála sem lehet levenni. A másik rozsomák figurának viszont mindkettő arcán le van takarva a szeme, az egyiken vicsorog, a másikon inkább szomorkás. Az ő ruházat olyan, mintha a felső testén nem is lenne semmi, olyan, mintha pirossal a kockák ki lennének rajzolva, valamint a hátán is az izmok látszódnának. Ugye vannak rajta csíkok, mint a tigrisnek, piros öve van, neki nincs csuklóvédője, és hát alul olyan, mintha ezt a jellegzetes szuperhős alsót viselné, mint a kívül hordaná azt a kék alsógatját, és nála is itt vannak az adamantium karmok. Egyébként ez a Feral kosztüm lenne, írjátok már meg létszik kommentben. Van 2 magnetónk, ahogy elmondtam, ugye 2 színész játszotta a sorozatban is, Michael Fassbender és Ian McKellen, ugye ez lenne a Fassbender féle magnetó, van egy bordó lekerekített sisakja, 2 arckifejezése, az egyik ilyen szomorkásabb, standard, a másik már egy inkább vicsorgó. Ez a bordós köpeny, amit kapott, ez elég masszív, viszont mozog, hátulról kellett a nyakára rápattintani, bordó torzója van, fekete nadrágja, és van 2 kiegészítő a kezében, egy átlátszó pajzsszerű elem, ezt a másikat viszont ezt nem tudom, hogy mi lenne, nem emlékszem a filmből se, légy ezt is írjátok már meg kommentben. Ő annyira amúgy nem hasonlít Fassbenderre. És itt a másik figura, ugye a Ian McKellen féle Magneto, aki már a jóval robosztusabb sisakot viseli, ugyanúgy bordó színű. Hát ez az arckifejezése, ez inkább szomorkás, de a másik, ez a vicsorgós,
Ez nekem még hasonlít is Ian McKellennek az arckifejezésére. Kapott egy nagyon-nagyon masszív köpenyt, ezt nem is lehet egyébként mozgatni se, nagyon jól rápattan, felülről kellett a nyakára ráhúzni. Szürkés ruházata van, és ugyanúgy azt a két kiegészítőt kapta meg a kezébe. És nekem a legjobban ebben a készletben a 2 Deadpool minifigura tetszik. De van egy Lady Deadpoolunk, leveszem a fejéről ezt a félsisakot, van egy ilyen nyitott szájú, meglepett arca, valamint egy másik, ez már jóval megfontoltabb, és még egy festés is van az egyik szemén. Nagyon részletesen printelt a ruházata, a torzója, a lába, van 2 szürke pisztolya, és a hátára kellett egy katonatartót felrögzíteni, amiben szépen így bele lehet csúsztatni a katonáit. Készlet érdekessége, hogy többfajta kiegészítőt kapunk a fejéhez. Ugye egyszer van ez a félmaszkszerű, amit így rá lehet pattintani. Van egy haj, egy standard haj, amit szintén rá lehet ne tenni, de hátul beleütközik a katanatartóba, úgyhogy azt le kell venni ahhoz, hogy ezt felrakhassuk. Ki lehet még cserélni a fejét egy normál Deadpoolos, kissé kacsintó minifigura fejre, ami el akar szökni, és van még egy ilyen teljes maszk, amit szintén rá lehet húzni a figura fejére. Úgyhogy azért bőségesen el lehet látni, extrákkal lehet cserélgetni a fejszerkezetét. És ugye nem maradt más, csak Wade Wilson, akinek a sima fejét raktam fel a barnás hajkoronával. Az arcára tök jól rá van printelve ez az égett vöröses minta. Neki hátul nincs másik arca, hanem ugyanez az égett mintázat van rajta, ott nincs igazából szeme, szája, orra. A ruhája nagyon hasonlít Lady Deadpooléra, vannak rajta azért különbségek, neki fekete színű pisztolyai vannak, de a katonái azok tök ugyanolyanok, egy ugyanolyan tartóban nyugszanak. És egyébként neki is lehet a fejét cserélni, rá lehet rakni egy ilyen Deadpool fejet, valamint a haja helyére neki is lehet tenni egy ilyen Deadpool maszkot akár. Én teljesen elégedett vagyok ezekkel a minifigurákkal, üdes színfoltot jelentenek a minifigura palettán, tök jól mutathatnak polcon, vagy akár figuragyűjtő vitrínben, úgyhogy aki gyűjti a figurákat, azoknak csak ajánlani tudom. A Joybricks-en $1, $1.50 között mozognak, nagyság, valamint kiegészítőtől függően, vagy $9 körül az egész pakkot meg lehet venni. És úgy döntöttem, hogy ebben a videóban nem szerepelnek, mivel kis figurákról van szó, hát kivétel ő, ezért jobb, hogyha közelről mutatom meg őket. A minifigurákat, valamint a kisebb készleteket lehet így fogom a jövőben. Írjatok már meg kommentben, hogy szerintetek jó ez a formátum így. Jaj, szerencsétlen Lady Deadpoolt meg kopaszon hagytam. Jó, így már is máshogy néz ki. Ha tetszett ez a bemutató, akkor lájkoljátok, kérlek iratkozzatok fel a csatornára, én pedig hamarosan érkezem a következő bemutatóval. Ja, és a videó leírásában pedig ott lesznek a linkek a készlethez. Mindenki vigyázzon magára, további szép napot nektek, sziasztok!